Két szürke barát. Egy baráti találkozás emlékére. Két szürke barát lassan szürke barátot kortyol, miközben mindkettő az édesapjára gondol. Dolgos, föltúró, dalos paraszpoéták voltak, akik reggeltől késő estékig robotoltak. Az ekeszarvát fogva is versben gondolkodtak, melyből este csodálatos, szép sorok íródtak. Ígyunk, jó barátom, arra, hogy az apáink nem hiába munkálkodtak, pedig arra sohasem gondolhattak, hogy feljutnak majd a Parnasszusra, vagy jószerével csak a szikes földet föltúrva álmodhatják maguknak a költészet csúcsai, vagy learadhatják majd olvasók babérjait. Mondd, barátom, hát csak ilyen keveset értek ők, a jóságos, munkás, szántó, mag és betűvetők. Ők az idők távolából is itt vannak velünk, irányítják, fogják a mi tollforgató kezünk. Képzeletben ott van boros pohár a kezükben, szeretett lángja ég most is a dacos szemükben. Mintha azt mondanák zengő érces szavaikkal, ti ne érjétek be soha a vágyaitokkal. Kezdetek mint halálig még jobban, mint mi tettük, pedig hazánkat, földünket ugyanúgy szerettük. Írjatok ki magatokból örömet, bánatot, tiszteljétek mindazt, mit Istenünk néktek adott. Ne legyetek köpönyek forgató, gyalázatos, ne legyetek soha térdet hajtó, alázatos. Írás tisztaságát ti is szem előtt tartsátok, ezt kérve kéri tőletek szeretett apátok. Bibliás őrálló protestánsok maradjatok, ne porosodjon soha polcon a zsoltárotok. Két szürke barát lassan szürke barátot kortyol, miközben mindkettő az édesapjára gondol. Könnyező szemeikkel idézik meg most őket, régen eltávozott paraszt poéta szülőket. Emlékük ezután mindörökké áldott legyen, aranyló búzamező érettük, lengedezzen. Kapcsándi Sándor és Nagy Bálint parasztköltők emlékére írtam ezt a verset. Az ifjabbik Kapcsándi Sándor, kis Kapcsándi Sándor barátommal szürke barátot kortyolgatva. Ezért is lett a címe a versnek, hogy két szürke barát szürke barátot kortyol. Fogadjátok szeretettel!